Sziasztok, srácok! Mai videóban most játszok egy OP Steel Brainrotba. Nem tudom miért. Dragon Cannelloni. Szia! Csak itt. Akkor ennél vegyek meg egy dragont. Nem! Nincs elég potospot. Minek azt egy potospotot? Csak. Nem tudok klassziseket. Mindig van nekem. Nincs elég pénzem, most vagy. Nekem van pénzem. Az a baj, hogy ez nem olyan modell, Steel Brainrot, hogy lesz nolni brainrotokat. Nekem az nem tetszik. Aha! Pot hotspot. Pot hotspot. Akarja, hogy kilévelje. Ez a spooky granda. Pot hotspot. Nem vettem tőle. Pot hotspot. Pot hotspot. Kecsuruan mustu. Ezok seco. Turbo Espresso. Nem, next one. Ez a 666, mi vagyok. Dragon Cannelloni. Nem már, add már vissza, létszi! És nem lehet megölni senkit! No, hagyjatok engem békén. Tessék. Szólok. Hogy kapnánk most egy tunk-tunk? Inni Dragon Frutini. Alina, jössz? Dragon Cannelloni. Tortughini Dragon Frutini. Owner admin. Ne! Ezt mondom már. El fogom kapni ezt a brandotot. Mert itt egy festív Sexen Ez mi? Ez a kommando. Ez mi? Ja! Secret base! Kecsuruan mustu. Elég na nézd, milyen helyet találtam. Aha. Secret base. Mi a fasz? Hova tűnt? Best 666. Hol van a best 666? Hova lett? Srácok, hova lett a guest 66666? Nem. Ez mi? 3 billió. Hát nem tudom megvenni. Nem fogom tudni megvenni, mert ez egy momentás volt. Most van pont 3 billió, most már el is mentek igaz. Ne! Húj! Oké, nekem most a Los Jolly Grande-ik kellenek. Los Jolly Grandes. Meg YouTube venni. Nincs Jolly Grande. Come on. Emerald block. Szóval azért. Nem ilyen. Segítek neked. Segítettem neked! Segítek neked, kacsag! Nem csak nem napjál. Aztán most kaptam magam ezt a Tung Straight-et, ami nekem jól néz ki.
Fast official. Invite continue, okay? Come on. Come on in. Come on in. Come on in. Mostly brain rats. Wait, oh my god. About we get the secret looking back right up here. Making it impossible to steal. And then we're going this way. Nah. False. La Supreme Combinazione. És akkor ma el is mentek. Skibidi toilet. Mi a fasz? Miért van itt ez? Ez se elég Grande Scoresbe. Mozduli Grande Scoresbe! Srácok, ezt lássátok? Lássátok. Ki vagy te? Fel vagy rakozva? Remélem. Tartogatni akarnak a Brainrot videómba. Fast official. Na is lokkolom vissza. Tessék. Te akarsz benned, nem hagylak. Ennyi. Jó? Már lehet, hogy már kinyithatom a secret blokkot. Lafaszba lett. Ha kiállott akkor. Ha csak ellopták a secret lucky blokkomat. Írjátok már meg kommentbe. Légy szíves. Los Hotspotitos. Nem hagyom. Los Hotspotitos. No! Mindenki megkapja a játékból. Hagyjál már! Nem akarom azt megoldani! Oké, mi játszok most? Játszok egy jobbival. Jó, Alina, most játszok egy jobbival. Idő ész már... Miért van ott teki? Cotton Dream, meg Obi Fan, Strawberry Obi... Miért? Mi? Escape McDonald's? Meki. Okay, joining server, yeah, tap here to chat. Na, nem hagyja a haj... Amat. Ez azt jelenti, hogy switch avatározunk. Ez az Alináé, csak hogy mondom most. Oké, ez Alinának a fiókja, megint mondom, hogy ez Alinának a fiókja, és nem az enyém. Apáéban van, apának a telefonjában van. Alina, nem áll! Apáéban van a másik account. Ez nem az enyém. Ez miért van itt? Az virsli? Úgy néznek ki, mint a virslik, hát. Az visszafele még mi a szar? Mert én már visszafele szerettek a szanikat. Ja. Oh no. Oké, stage 3. Amúgy megint visszafele meg. Mi van velem? Megint meghalok. Goodbye! Oké, nem beatboxolok. Beatboxolok a következő videómba? Lehet, hogy majd beatboxolok a következő gaming videó. A faszba amúgy. Hát amúgy. Come on. Amúgy, aha. Ennyi volt. Ne. Ezt direkt csinálták. Tudom, hogy ezek mit van. Oké, nem.
Oh my god. Ez mi? Oh my god. Va. Oho. Csak kiöntötték a kávéjukat, vagy kólájukat, hát. Miért? Aha. Oh my god. Yay. Most respawn. És akkor új. Elhaltam. Mi nem. Ezek is meghalnak. Én leszek rajta. Menj már le. Mennyi. Az meg mi a faszból volt? Miért? Szia. Bum. Ez az enyém lesz, jó. Akkor menj el, szia. Most minek mész le róla? Aj. Jó. Ezt csinálja a játék felünk. Bim. Mi ez? Aha, a vízbe kell menni. Gyertek. Gyertek, már a vízbe kell menni. Nem tudom, ketchupos víz. Lehet. Ketchupos víz. Ez amúgy jobb, mint a Brainiac. Nem élek hát. Gyorsan már amúgy így nem volt. Hát most nem tudom. Nem tudom kivinni ezt a zobit, mert hát. Ott a portál. Vissza megyünk. Oh my god. Ó, krumpli. Ami radioaktív. Ja, mérgező krumplik. Azért ilyen zöld. Azért ilyen zöldes amúgy. Mert már mérgező. Oké, hol visszajönsz? Na most már készített ketchup, először már a kóla, most már a ketchup. Oké. Hát amúgy... Ne! Meghaltam. Miért nem respawnolok? Oké. Csak amúgy az a baj, hogy így csinálja, úgyhogy én azt hiszem, hogy ide kell menni. De azért most már menjünk. Nem mehetünk a vízbe. Oké, nem mentem a vízbe. Oké, spawnolt. Ez egy drop. Ha ez egy drop, először nem drop. Jaj, nem, miért nem egy drop? Most már drop. Oké, oda kell menni. Biau. Jaj. Sült krumplik. Finom. Még több lézer. Játszol? Meg is, Robi. Akkor nézem. Akkor nézed. Valamit. És akkor nem mondtad semmit, mert csak én vagyok ebben a videóban. És akkor Szeveredbe vagy? Oké, Meki. Ez mi? Ja. Most hova kell? Most fele megyek? Hát nem. Jó. Hogy menjek? Amúgy srácok. Most tudtam meg, hogy Kell virág? még nem kell. Rossz amúgy. Akkor így lesz. Nem, ez mi? Ne. Akkor hova kellett volna mennem? Srácok, hova kellett volna akkor mennem? Én nem tudom, hogy ne. Én a srácoknak beszélek, nem nekem. Aha. De nem a Olina, nem kell a fény. Akkor OP Game Passes. De akkor itt ezt nem értem, itten. Mert az ajtó nem nyíl ki amúgy. Az ajtó. Checkpoint megvan. És akkor na. Ebben van egy sem. Mert az egy... Frisky, please. Léci. Oké, akkor ennyi volt ez a... videó. Várjál.
Alinas. Akkor, srácok, egy utó videó. Oh my god, nem lehet elmúltolni. Jó, nem baj. Sziasztok. Ezt miért mondtam? Csak sziasztok. Na.